Hát sok szeretettel üdvözöllek benneteket, fiúk, leányok, idősebbek, igen, férfiak, nők. Újból a Bedecs Fitness Klubból, igen, ezen a szép márciusi napon. Srdečne vás vítam, mládež, ano, na tento krásny deň máme dneska a zase vám prezradím nejaké tie veci, ano, čo sa vyskytlo v BFC, Bedecs Fitness Klube. No, kérlek szépen. Az a helyzet, hogy mondogattam nektek, hogy az izmot ugye a súlyjal kell megcsinálni, és a kínzó eszközökkel, igen. Tehát ilyen kínzó eszközök, ugye például mondjuk a súly, vagy mondjuk, hogyha teszel a nyakadba például láncot, jó vastag szemű láncot, igen, olyat, mint a kotva, igen, és arra ráakasztó súlyt, avval lehet aztán nyomni, ugye? Tehát nem kell ide, mit tudom én, milyen gép, amivel kirajzolod a izmodat, hanem ide súly kell, súly, igen. Az a helyzet, hogy jött egy ilyen ötletem, igen. Mivel a gyerekek azt mondják, hogy hát ilyen piercingen van, meg olyan piercing, meg a nyelvibe, még ide rakja, meg össze-vissza. Ugye hát ez ilyen homokos, langyos dologra utal, ugye nem a férfiasságra. A férfiasság, ha már be akarjuk bizonyítani, hogy férfi vagyok, és láncot akarok tenni a nyakamba, ugye, hát akkor az már legyen komoly lánc, olyan, mint a hajólánc, a kotva, ugye, amivel érezzük a kotvát, így van. Az igen, arra aztán még rá lehet akasztani majd súlyt, igen, és akkor aztán abban lehet erőt szerezni. Ebben kell megmutatni, hogy erős az ember. Nem abban, hogy elmegy kalimpálni mindenféle ilyen hintaparkokba, leül a Klement Gottwald gyerekparkba, aztán ott a hintázik össze-vissza, hát ez milyen férfi lesz abból. Puding marad, puding. Na, mostan megkérlek, hogy ott van azt a képet, nézd meg, igen. Úgy. Járd rá az összes szöveget. Nový stroj BFC. Nový stroj. Takýto stroj zabezpečím za pár dní do BFC, aby ste sa vyvíjali. Áno. Toto je stroj pre chlapa, áno. A bude sa volať BFC Piercing. Piercing. Jasné? No. To znamená, že takýmito reťazmi dáme do krku a na to ešte môžeme zavesiť 50 kg, no, a potom môže sa ukázať chlap, že vie sa vytlačiť na bradlách, alebo vie sa na hrazde vyťahnuť, áno? To je chlap. Od toho to bude rásť sval. A nie od piercingu, keď sa vyzdobí jak nejaký holub, áno? Vyzdobí sa jak nejaký buzerant alebo teplý, však chlap nemusí sa vyzdobiť. Chlap musí mať silu, áno, musí mať rád ženy, áno, a musí sa ukázať pred ženami, že je chlap. A nie s výzdobami, s prostostiami. Nech sa páči, tuto, nech sa vyzdobí, áno, poriadným. Toto ocelovým, jak sa to volá, miede, lánc, áno, no. A nech sa vyzdobí s týmto a nech sa ukáže, že je chlap. No. S týmto sa môže, áno, môže si zavesiť činku a s tým sa vytláčať, áno, to je chlap. Takto sa vyvestie chlap. Od toho, že si dá piercing sem, alebo čo jen do úst, alebo do nosa, nebude ešte chlap. Attól még nem lesz férfi, hogyha kidíszíti magát, mint valami indián. Ugye? De ha ilyen láncot beletesz a nyakába, igen, és arra még rárakja a súlyt, és ahol fogja magát kínozni, igen, a nyújton, meg a korláton, meg ilyeneket fog csinálni, akkor attól még erősödik. Hát mit gondoltok, Arnold Schwarzenegger mitől erősödött meg? Ott van Arnold, ugye? Mutattam nektek, ugye? Avval például csinálta a bicepset és izolálta. Nem össze elkezd kalimpánítani, nekem mindenféle hülyeséget csinálni bicepsre, attól nem jön a biceps. Attól csak illúziót fejt ki. Attól, keď bude hore dole sa hojdať a hýbať sa, nie je izolovaný ten biceps napríklad, o to nerastie. O to len vytvára si ilúzie, že bol som vo fitke, áno, dobre som si zacvičil. Rovná sa nule. Dojde sem do BFC, do Bedecs Fitness Klubu. Ja mu ukážem, ako treba izolovať tie jednotlivé cviky na jednotlivé svaly, aby rastli.
Majd én megmutatom nektek, hogyan kell. Hogyan kell helyesen lélegezni, hogyan kell helyesen a gyakorlatot megcsinálni, hány ismétlést, milyen szüneteket tartani közte, milyen intenzitással kell csinálni azt a gyakorlatot, és akkor majd fog nőni a izom, fogtok csodálkozni. Csodálkozni. Hát ezért jönnek a gyerekek szeretettel, mert átadom a tudást. Ja z láskou pracujem, áno. Povedám každému poviem, čo, ako treba urobiť. Aj ženám, aj chlapcom. Aj starším ženám, aj starším chlapcom. Prečo? Aby si buď kondične si trošku zacvičili, ano, aby mali z toho radosť, aby rástlo im sval. Rozumiete? Toto je tajomstvo BFC. S láskou treba ísť k ľuďom. Pretože horko ťažko vie si tých 1-2 eur nájsť, ano, na to, aby proste mohol si zacvičiť. Dneska už nemôžeme sypať peniaze hore-dole do vzduchu. Dneska si musí každý uvedomiť, že je to dá. A za to, čo dostane. Jakú službu dostane za to. Ez a lényeg, hogy tudjátok, hogy idehozod ezt a 2 eurócskát esetleg, hogy milyen szolgáltatást kapsz azért. Mit fogsz te azért megtanulni? Érted? Mert a BFC-ben mindig kapsz valami kis tudást. Mindig. Olyan nap, vagy olyan óra, vagy olyan perc nem telik el, hogy én valakinek, vagy valakiknek ne segítsek. Ja každému pomôžem, každému. Každej minúte sledujem každého, ako cvičí, ano, a pomáham, aby sa svárstvo rozvíjalo, vyvíjalo sa v správnom smere, hogy helyes irányba erősödjetek, igen? Mert az nem erő, hogyha beböki magát, igen, beböködi, aztán akkor utána mindenféle szteroidokat bezabál, elcseszi a hormonháztartást, igen, aztán csinál egy degenerált gyereket, az jó lesz, és egy életen át aztán azt növelheti, az jó lesz, csak azért, hogy izmom van, nem. A izmot meg lehet csinálni rendes úton is. Fölösleges szteroidokat és mindenféle selejt, anyagokat beletenni a szervezetbe, kémiát. Popie zbytočne chemie si dávať do organizmu. Vy nepotrebujete 60 biceps, áno, a 150 prsia. Elegantne, aj menšie svaly sú svaly. Rozumiete? No. Kisebb izom is izom, csak minőséges legyen. Mert mikor még idejön ilyen, hogy ilyen, mint a víziló, az még nem azt jelenti, hogy jól tornázik és erős. Mert ha azt mondom neki, hogy nyomd ki magad a korláton, az már nem megy. Vagy húzd föl magad a nyújton, az már nem megy. Hát akkor minek ilyen víziló? Prečo budeme takú hlavnú, keď nevie sa veľmi vyťahnuť na hrazdi, alebo nevie sa vytlačiť na bradle. No. Ale ktorý sem ku mne príde, navštíví ma, ja ho naučím. Aj ženy som naučil, ako treba sa vytláčať na bradle. Ako sa treba vyťahovať. Nőket ugyanúgy megtanítom. Csak tovább tart. Kössé trvá. Szeretettel várlak mindenkit ide, igen. Zadosťou vás očakávam do BD Fitness klubu, prosím vás pekne, navštívte ma, áno, a budete mať pôžitok cvičenia. Élmény lesz nálam a tornázásból. Megkérlek, adjátok tovább, küldjétek el a Facebookon ezt a programot, amit leadtam nektek. Köszönöm szépen, szervusztok!